Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Hagymelegvár konyhájában. A mai videóban sütinyalókát készítek húsvéti kiadásban, cukor és fehérliszt nélkül. Az alapja egy piskóta, ami teljes körésű lisztből és cukormentesen készült. Ezt most nem fogom megmutatni, hogy ez a folyamat hogy történt, ennek a sütése. Az orosz krém tortának a linkjét be fogjuk tenni a videó alá. Annak a tésztája lett felhasználva, de egyébként bármilyen piskóta, vagy ha valakinek muffin van kimaradva, vagy tehát bármilyen ilyen jellegű süteményt fel lehet hozzá használni. Tulajdonképpen nem egy pontos recept, csak egy iránymutatás, amit most majd láthattok. Én azért elmondom, hogy nekem miből mennyi volt, de majd közben fogom mondani, hogy mire kell figyelni, milyen állagú legyen maga a massza. Egyébként ez gyerekekkel is nagyon jó elfoglaltság, kis és nagylányoknak, a húsvéti tojás helyett vagy mellé a locsolóknak biztos, hogy sikere lenne. Tehát nekem itt van egy 6 tojásos teljes kiörlésű cukormentes piskótám. Ez 430 g volt, így ahogy látjátok. Használhattok hozzá krémsajtot, barack-lekvárt, vagy bármilyen lekvárt, én itt házi cukormentes barack-lekvárt használtam, de sűrített tejet is, akár tejszínt, de mogyorókrémet, nekem van ilyen cukormentes, de olvasztott csokoládét, tehát tényleg ki mit szeretne, vagy kinek mi van otthon, bármit felhasználhat. Morzsoljátok össze a piskótát. Egy kis segítség, utólag jöttem rá én is, hogy a külsejét, ezt a barnára sült részt jobb, ha levágjátok, mert akkor homogénebb masszát kaptok. Egy másik sütinyalókánál így készítettem, és sokkal simább lett a felülete. Most beleraktam. A tésztából 65 g-ot félretettem, majd a többihez elkezdtem adagolni a barack-lekvárt, összesen 50 g került hozzá, és jó szottyosra próbáljátok egyébként ezt a tésztát elkészíteni. Adtam hozzá krémsajtot, ebből 75 g-ot, de le fogok mindent írni a videó alá a leírásban, hogy én miből mennyit használtam. Az a lényeg, hogy egy kicsit ragacsos legyen inkább ez a tészta, vagy ez a kis massza, mert úgy tudjátok jobban szebbre, simábbra formázni. 65 g-hoz, amit kivettem, adtam egy kis sárga ételfestéket, meg még a krémsajtból is egy keveset azért, hogy jól gyúrható legyen, mert úgy gondoltam, hogy ha már tojás, megpróbálok sárgáját készíteni a belsejébe. Ezután ilyen 40 g-os kis gulyókat készítettem. Tulajdonképpen a kész tésztát osztottam 10 felé, és a 65 g-ot is elosztottam 10 felé, hogy annyi sárgája legyen a belsejébe. Miután megformázzátok ezeket a golyócskákat, tegyétek be a hűtőbe, hogy jól lehűljön. Ezután láthatjátok, hogy a kis sárga goszlikat belecsomagoltam a nagy tésztába, és próbáltam egy ilyen tojás alakú formát készíteni belőle. Amikor ezzel elkészültem, ismét betettem a hűtőbe. Mikor elkészültek a tojások, akkor kezdjük el elkészíteni a hozzávalókat a burkoláshoz. Én egy kis étcsokit reszeltem le, ezen kívül fehér és tejcsokoládét használtam, mindegyik cukor és gluténmentes. A fehér és tejcsokit megolvasztottam a mikróban, és első körben a jól lehűtött tojásba a felolvasztott csokiba mártott pálcikát szúrjuk bele, így tudjuk stabilizálni, hogy a pálcika ne csusszon ki majd a süteményből. Tehát egy kis csokiba megmártjuk a végét, és beleszúrjuk a tojásba. Ezután ismét hűtőbe tesszük, hogy ez a kis csokis rész megszilárduljon. Ezután jöhet a külső díszítése. Én tej és fehér csokoládét használtam, de ez, ha valaki színeset szeretne, akkor színezzétek egy kis ételfestékkel, és én a fehérbe tettem egy-két kanálnyi tejcsokit, de nem kevertem el, hanem így mártottam meg benne ezeket a kis sütinyalókákat, és ilyen márványos kinézete lett. Volt, amelyikre szórtam a reszelt étcsokiból, de ez tényleg már mindenkinek a fantáziájára van bízva, hogy milyen színű és milyen díszítést használ. Nyilván cukorgyöngyel is lehet ezeket díszíteni, de ez egy cukormentes recept, ezért én ezt nem használtam. Amikor megmártottam a tojásokat, egy ilyen kis üvegbe, amiben kínoát tartok, vagy lehet rizses, vagy bármi, ezekbe jól bele lehet szurkálni, hogy ki lehessen hűteni a hűtőbe, és ne ragadjon hozzá semmi. Mivel ez egy teljes körülésű tészta volt, ezért egy picit sötét volt a tésztája, annyira nem szembetűnő a tojás sárgája, de azért egy picit látszik. Egyébként, hogyha a süteményhez kevertek egy kis kakaót, és barna lesz a tészta, akkor jobban látszik a sárgája szerintem, úgyhogy legközelebb én biztos így csinálnám. Ha
tetszett a recept, készítsétek el ti is, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek, még több videóért. Nyomjátok meg a csengőt, hogy értesülhessetek a legújabb videó megjelenéséről. Kövessetek a Facebookon és az Instagramon is. Sziasztok!